Négyes iker kiskecskék születtek Karcagon. Az állattenyésztéssel foglalkozó karcagi család nagyon meglepődött, mert 20 éve nem történt ilyen a gazdaságunkban. A négyes iker kiskecskéket mutatja stábunknak ez a karcagi nő. Ezek a kiskecskék február 10-én születtek. Négyesiklek, ahogy jól látható, egy gyerke van köztük és három bak. Mint mondja, nagyon meglepődtek, nem is sejtették, hogy négy kiskecske fog születni. Nagyon meglepődtünk, mert igazából hát már napokkal az elés előtt több nappal az anyakecske csak feküdt egész nap, alig evett, minden nagyon vártuk, hogy megeljen. És reggel, amikor kijöttünk, hatalmasat néztünk, mert elsőnek a birkaolnál meglátunk két kiskecskét. Ó, na, nem ilyen jó, kettőt megellett, nagy volt az öröm. Utána megláttunk hátrább a kis fekete-fehér tarkát, a gyerkét, aztán van egy kis fekete kosbárányunk, és amögött volt a negyedik kiskecske, a kis fekete. Hát igazából ez óriási csoda, mert itt nálunk a tanyán 20 éve nem volt ilyen, hogy egy kecske négyet ellett volna. A kiskecskék édesanyja egy burkecske, az apa egy núbiai kecske, ő igen szaporának bizonyult. Az édesanyjuk egy burkecske, az apjuk meg egy núbiai kecske. A núbiai az egy hús kecske végül is, húshasznú, a búr pedig tej és húshasznú. Látszórik rajta a kis jellemvonások, mondjuk a búrnak is, meg a núbiainak is, hogy szépen lóg a kis füle, az, ami leginkább látszórik a jellemvonások közül. Ezt a kecske típust a húsáért tartják.